Kodinovic. A szervek minden esetre időt már nem kérhetnek, az biztos. Vujasinovicsé a labda. És kiállítást adnak. Megadják a szerb csapatnak az esélyt Varga kiállításával, hogy kiegyenlítsen. Vujasinovics, de vajon adunk-e mi esélyt nekik? Már csak 7 másodperc, Szapics kezén a labda. Szapics fölnéz az órára. 3 másodperc, 2 szöglet, még van egy szöglet, de letelt közben az idő. Szapics azt hitte, hogy még időt kérhetnek, tanácstalan volt. Kemény Dénes szinte már a vízben, onnan instruál, be fogunk ugrani a végén, mindenki, aki magyar, be középre, és megvan az újabb olimpiai bajnoki cím! Magyarország megvédi olimpiai bajnoki címét, mert egyszer vezet csupán a meccsen a legvégén. Hát, kedves nézők! Sose hittem volna, hogy 13 fürdőgatyás férfitől még elsírom magam. Vári és Varga Tamás ölelkeznek. A szerbek szomorúak, nagyszerű ellenfél volt.